Törökország egy fantasztikus ország, aminek bizony vannak szomszédos országai, mint például Albán északnyugaton, Bulgária északkeleten, Törökország keleten és Észak-Macedónia északon. Egyébként ennek az országnak még zászlója is van, ami szerintem kísértetiesen hasonlít a svéd zászlóra. Nem tudom miért, de szerintem hasonlít. Elég érdekes ez a Görögország szó, mivel nagyon sokszor szerepel ugyanaz a betű benne. Például a G betű is 3-szor, az Ö betű is 2-szer, az R betű is 2-szer. Nem értem, mi van ezzel az országgal, gyerekek? Ami talán még érdekesebb, mint ez a név, az az építése. Ezek a rusztikus oszlopok, ilyen bevésésekkel, vagy nem is tudom minek hívjam, eléggé érdekessé teszik az adott épületet. Személy szerint mindig egy bankra hasonlított nekem, de ez az én véleményem. Ami talán még érdekesebb az építészeténél, azok az ételek. Kezdjük, például itt van ez a saslik. Erre csak fel vannak szúrva igazából húsok, meg krumplik, vagy igazából amit akarsz. Nem értem miért nagy szám, de valamit nagyon szeretik az emberek. Aztán itt van ez a leves. Ez mi? Én nem értek ezekkel, de szerintem én ezt kihálynám a bokorba. Na és ugye van az az étel, amit mindenki ismer, a gyrosz. Mindenki szereti. Ne kövezzetek meg, de nekem valamiért mindig a balahaló ízetér jut eszembe, hogyha a gyrosz szót meghallom. Na de igazából, ahol szokta fogyasztani általában az egyik ismerősöm, Balázs, az a giradikóhely. Nem menő. De tudjátok, mi még a menő? A görög isten. Például van olyan isten, a főisten, Zeus, ami ki a villámokért felelős. De egyébként most minden, még 9 életévét nem betöltő gyermekhez szólnék, hogy ezek a lények nem a Fortnite világából jöttek át, hanem ezek valós mitológiai személyek. Van olyan isten, aki például nagyon gyors, aki azt hiszem életeket gyógyít, meg van az alvilág istene, ugye Hádész, szóval sokfajta isten van, mindenféle csinál, hogy igazából, akit különösebben érdekel ez a görög mitológia, az valószínűleg már tudja, vagy utána fog nézni egyébként. Talán más nyelveken még rosszabbul hangzik a Görögország, mivel németül Griechenland, angolul pedig Greece. Ezek rosszabbak, mint a magyar. Na mindegy, ne is törődjetek vele. Sziasztok! Ezeket gyűjtöttem Görögországról, remélem, hogy tetszett ez a kis film. Tudom, hogy a minősége rosszabb, mint a Blahás aluljárós Irosz, viszont éjfél van, mivel senki nem csinálta meg ezt a kisfilmet. De most nem a kis kifogásokat keresem, hanem hogy miért jó Görögország, szóval köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!